Hello, sziasztok, én Basi vagyok, és köszöntelek ebben a videóban. Ez itt a Getting Over It, amiről már hallottam is, meg ismerem is. Láttam más videósoktól. Na most tudom, hogy mi ennek a játéknak a lényege, viszont próbálni még nem nagyon próbáltam. Nyilván azért nem, mert kurva idegesítő volt. Úgyhogy most megnézem, hogy én mennyire tudok ebben haladni. Hát remélem elég sokáig. Úgyhogy nézzük, hogy milyen. Aha. Jó, okés, tehát kijött egy ilyen félkopasz, mexikói szakállú, és félmeztelen, beleszorulva egy köcsögbe, és ezzel a kalapáccsal halad előre. Okés, jó, ennyit tudok a játékról. Meddig haladok bele, az már más téma. Gyerünk, na, bele. Az meg. Na, gyerünk. Na. Az meg, akkor fel akarom emelni magamat, akkor meg, na, ez a beszéd. Az? Nem. Na, gyerünk. Ne! Jó! Az. Nem. Gyerünk. Nem! Gyerünk. Menjél föl. Nem! Menjél, na! Mozdulj már meg! Na végre. Jó? Na. Nem. Gyerünk. Nehogy vissza. Nem. Ez az? Ne! Az meg. Várjál, mindjárt megvan. És megvan! Ez az. Tovább. Majd még There's tovább. no feeling more intense than starting over. Jó. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, Oké. or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute, Ez az. if you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black, Ez az. you got Ne! your best shirt dry cleaned before a És wedding belecsőre, and then immediately belecsőre. dropped food on it. Belaszik rá. If you won an Ne! argument with a friend Jó. and then later discovered that they just returned to their original view, Az. starting over is harder than starting up. Nevezőre. If you're not ready for that, Nevező. like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Fa. Feel free to Az. go away and Nem. come back. I'll be here. Nem. Fuck. Alright, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. Oké. Don't worry, I'll save your progress, always. Even your mistakes. Jó. Ez az. Ez az. Ez az. Jó. This game is a Oké. homage to a Itt free vagyunk game a that hordón. came out in 2002, Most titled Sexy valahogy- Hiking. valahogy- The author of that game was Jazzuo, Már úgy a mysterious ezt a Czech kalapácsodat, designer who bazd was meg. known at the time as the father of B games. Nem! And B games are rough assemblages of found Megvan. objects. Nem! Designers slap them together Oh, very good. quickly and freely, Vissza. and they're often too rough Vissza. and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished Fogd products. már be, bazd meg! Koncentrálok. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment Milyen of a B sexy game. hiking. It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its Nem. time. Fa- In it, nem. your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. Belecső. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. Nem. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, Jó. and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. Most őszintén, hogy tud megállni azon az egy ponton? Igen. És valahogy oda le. Ez az. Hogy tarthatja így, ilyen hülyén azt a kalapácsot? Amúgy ez így nem lesz jó. Jó. Talán így okés. Csak ne akadjál, bazd meg. Nem? Akkor így. Így a jó. Ez az. Anyway, when you start Sexy Hiking, Yes. you're standing next to this Nem. dead tree Fuck. that blocks the way to the entire rest of the game. Jó. Nem. It might take you an hour to get over that tree, Nah. and a lot of people never Nope. got past it. Belecsőre. Prod and you poke at it, Belecsőre. exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. Ez And there's a az. sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video Bazd game nem. worlds are fake,
you can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in sexy hiking is real. Nem jó. Nem jó. Gyere. Ne! Oh, you just lost a lot of progress. Okay. That's a deep frustration, a real punch in the gut. De! Az meg. Ne! Ne! Az. Nem. Jó. Ez az. Nem jó. Basszom. Na, gyerünk. Az meg. Na, gyerünk. Az. Jó. Ne! Jó. Ne! Nem. Az meg. Karcolja be, az meg ezt a kurva sziklát. Gyerünk! Ez az. Jó. Nem jó. Oké, nem baj. Mestünk nagyon vissza. Gyerünk. Menjél. Mozdulj már, meg nem jó. Ne! Ne! Oof, sorry about that. Amúgy bazd meg. Soha nem. Nem lesz ennek vége. De nem. Bazd meg. Ezt a kalapácsot nem lehet ilyen szarul forgatni. Faszomat forgatnám ilyen szarul. Menjél már. Na, gyerünk. Gyerünk. Azt a büdös. Jó. Ez az. Nem. Ez az. Jó. Hát... Igen. Nem. Jó, megvan. Ez az. Jó, és most úgy, bazd meg, ugye, úgy. Az. Szép. Szép, ne! The obstacles in sexy hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating. Ne! But I'm not sure Jazuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. Szép. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. Jó. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. Nem már. When you're building a video game world, you're building with ideas. Új már el. And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with, and in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. Jó. Oké. Ne! Jó, na, és most ezt úgy. Jó, lámpákon. Hogy lehet ilyen hülyén tartani azt a kibaszott... Nem! Bazd! De ez azért van, mert a kibaszott tegeremnek nincs hely az asztalomon. Na, gyerünk. Jó, ez az. Feljebb. Nem arra. Ez az. Óvatosan. Jó. Ne. Jó. Okés, hát ezt itt óvatosan, mert... Ne! A kurva
Ó, majdnem. Jó. Viszont a rossz hír az, hogy kezdhetjük előről ezt a szart a lámpás résznél. Gyerünk. Legalább bekussolt az a csávó. Jó. Oké, megvan. Ne, bazd. Ne! Vissza nem csúsz. Vissza nem merjél csúszni, bazd meg. Jó. Ezt a köcsögöt a talibjával együtt már most utálom, bazd meg. Ne! Ez az. Szép. Szép. Szép, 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 szép. Ne! Jó, oda, nyugodtan, le. Pihenj meg, jó. Oké. Nem. Majdnem. Nehogy. Vissza merj esni. Jó, semmi gond. Megtartottam. Az, gyerünk. Nem. Ne. Vissza. Vissza nem merjél esni nekem, bazd meg. Jó, ez az. De nem áll, bazd meg. Jó, most a jó. Na, oké. Hogy a faszomba csináljuk ezt? Ne! For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world. And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash. I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are. I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink. Things are made to be consumed and used in a certain context, and once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds. Jó, most jó. Most jó a pozíció is. Könyörgöm. Ez az! Checkpoint! Vagyis hát nincsen checkpoint. Föl. Ez az. Ez az, szép. Hopp. Hogy tud ilyen hülye hangokat kiadni egyébként? Várjunk csak. A létrán. Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet. It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age. You could build culture out of trash, but only trash culture. B games, B movies, B music, B philosophy. Ez az. Ó, nagyon jó, haladunk. Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain. A landfill with everything we ever thought of in it. Grand, infinite, and unsorted. There's 3D models of breakfast, Gen X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff scenes on Lively. Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed GIFs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled. Everything's fresh for about 6 seconds, until some newer thing beckons, and we hit refresh. And there's years of persevering disappearing into the pile, out of style, out of sight. In this context, it's tempting to make friendly content that's gentle, that lets you churn through it but not earn it. Why make something demanding if it just gets piled up in the landfill, filed in with the bland things? When games were new, they wanted a lot from you. Daunting you, taunting you, resetting and delaying you. Players played stoically. Now everyone's turned off by that. They want to burn through it quickly. A quick fix for the fickle, some tricks for the clicks of the feckless.
But that's not you. You're an az acrobat. egeremnek. You could swallow a baseball Nincs hely bat. az egeremnek. Na, gyerünk. Nem! Oh, Nem! it happened again. Jó, jó. Keep on trying. Don't let it get to you. Gyerünk. Gerebjére. A csúszdára. Az. Épp. Az nem jó! This thing that we call failure is Yo, not the falling meg vagyunk. down, but the staying down. Visszább megyünk. Mary Pickford. Ez az. Ne! Jó, ez az. Jó, jó, helyekre. Jó, semmi gond. Kicsit vissza. Még kicsit vissza. Jó, ez az. Ez az. Az. Gyerünk. Ez az. Érd el azt a kibaszott. Jó. Szép. Ne! Jó. Ez az. Jó. Ez... Hát igen, én is így morognék. Na, gyerünk. Vissza. Rá! Ez. Gyerünk. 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 Érd már azt kibaszott gerebjét. De behajlítja így a karját, hát hogy? Ez a... Mi? Baszt. Ezt de jól csináltam. Szép mentés volt. Jünk. Föl. De... Nem.